2018-ban két amerikai közgazdász kapta a közgazdasági Nobel-díjat. Egyikük, William Nordhaus, a díj átvételekor rámutatott: ha a gazdasági működés során okozott negatív externáliákat nem számítjuk be, nullára árazzuk, akkor ezért társadalmi szinten fogunk nagyon magas árat fizetni. Hadd egészítsem ki Nordhaus szavait. Ha a gazdasági működés során okozott negatív externáliákat, azaz vízszennyezést, termőföld degradációt, a biológiai sokféleség csökkenését, az erdők pusztítását, az óceánok túlhalászását, és sajnos a sort még hosszan folytathatnám, nem számítjuk be, nullára árazzuk, akkor ezért társadalmi szinten fogunk nagyon magas árat fizetni. Tisztelt Hölgyeim és Uraim! A világ számos pontján foglalkoznak azzal, hogyan alkalmazhatnánk a fejlődés mérésére a ma általánosan elfogadott GDP helyett pontosabb mutatót. A neves közgazdászok, egyetemek és kutatóintézetek New Yorktól Tokióig, kutatócsoportok az ENSZ-ben, az Európai Unióban, az OECD-ben, a Világbankban foglalkoznak a GDP-n túlmutató monitorrendszer megalkotásával. Az ENSZ az idei Summit of the Future záródokumentumában az Európai Unió a 2023-as stratégiai előrehaladási jelentésében célként tűzte ki egy integrált mérőeszköz kidolgozását. Miért? Mert a GDP ugyan sok fontos dolgot mér, de azt, ami az emberi élet, a jólét és a fenntarthatóság szempontjából releváns, azt nem. Tisztelt Hölgyeim és Uraim! 2015-ben az ENSZ közgyűlése elfogadta a 17 fenntarthatósági célt és a 169 alcélt. Külön előadás tárgya lehetne, hogy miként állunk az időarányos teljesítéssel. A szeptemberi New York-i értékelés szerint 15 év helyett több mint 60 évre lenne szükségünk a célok eléréséhez a mostani tempó alapján. De térjünk vissza a GDP-hez. Az ENSZ 248 mutató segítségével külön-külön méri az egyes célokat és alcélokat. Az elmúlt közel 10 év során világossá vált, hogy miközben így ugyan fontos részleteket megtudunk, de a kép nem áll össze. Ez olyan, mintha egy impresszionista képnek csak egy-egy darabkáját láthatnánk. Szép, kifejező, felismerik? Hát nagyon elkötelezett Van Gogh rajongónak kell lenni ahhoz, hogy valaki a darabkákból ezt a képet felismerje. Ahhoz, hogy tudjuk, hogy pontosan hol állunk, merre menjünk, ahhoz, hogy olyan döntéseket hozzunk, amik az életünk és a jólétünk egészére hatnak, hiányzik egy eszköz, egy módszertan, amely támogatni tudja a fenntarthatósági szempontokat integráló megközelítést. A tényekre, adatokra alapozott nemzeti döntéshozatalt. Egy olyan módszertan, ami képes a nemzeti és a regionális sajátosságokat beépíteni, ami figyelembe veszi a kockázati tényezőket, a fejlődési prioritásokat és lehetőségeket. Azaz egyszerre rugalmas és standardizált. Tudományos megalapozottságú, ugyanakkor a pragmatikus döntés előkészítést is szolgálja. Készülve a World Science Forumra azon elmélkedtünk, hogy a GDP-n túli gondolkodáshoz hogyan tehetnénk hozzá mi is valamit. Különösen úgy, hogy nálunk is több kutató és intézet foglalkozik ezzel a kérdéssel. Arra jutottunk, ha 3 magyarországi műhely nem tud összefogni, ha nem tudják az itt dolgozók tudásukat integrálni, akkor hogyan várhatnánk ezt el a világ különböző pontján működő intézetektől?
Majdnem egy évet dolgoztak kiváló kollégánk, kiváló kutatók azon, hogy ma önöknek ezt a javaslatot bemutathassuk. Miben más ez, mint a többi? Kevesebb kutatóval dolgozik, körülbelül 80-nal, integrált és országonként adaptálható, méghozzá az ottani sajátosságokat figyelembe véve. 3 önmagukban is integrált módszertan kombinált alkalmazását javasoljuk a fenntarthatósági fordulat értelmezéséhez. Itt a képen láthatják ezeket a különböző elemeket, ezt a 80 indikátort, majd későbbi előadásokban talán lesz mód és lehetőség ezeknek a részletesebb kifejtésére. Ez a 3 mutató együtt alkalmas a termelési tényezők mennyiségének és minőségének mérésére, és reális képet nyújt a szélesebb értelemben vett jólét állapotáról. Mit jelent az első, az SGDP? Célja, hogy a GDP-ben eddig láthatatlan, sőt sokszor negatív előjelű társadalmi és gazdasági költségeket láthatóvá tegye. Megmutatja, hogy mekkora lenne a gazdasági teljesítmény, ami a termék és munkapiac, a pénzügyi szektor és a finanszírozási képesség egyensúlya, valamint az ökológiai források megőrzése mellett jönne létre, és ami egyúttal biztosítaná a megtermelt javak és szolgáltatások fair elosztását. Ez a számítás méri az aktuális folyamatok eltérését az egyensúlyi szinttől, és az eltéréssel korrigálja a GDP, a ma használatos GDP értékét. Mit jelent a második? A fenntarthatósági teljesítmény keretindikátor. Ez a mutató jól nyomon követi a természeti erőforrásokkal való gazdálkodás sajátosságait, amik a GDP mérésében ma nem tükröződnek. Mit jelent a harmadik? A GDP-n túli jóléti mutató a társadalmi jólét szintjét értelmezi és teszi összehasonlíthatóvá az egyes országokban zajló fenntarthatósági fordulatot. Mindegyik indikátor releváns tudást nyújt a gazdasági és politikai döntéshozóknak a beavatkozási irányokról. A részleteket majd Bartus Gábor, a Nemzeti Fenntartható Fejlődési Tanács titkára fogja ismertetni. Bár olyan nagyon sok időt úgy tudom nem kapott, de talán így is. Jól kiegészíti majd mindazt, amit én most elmondtam önöknek. A javasolt módszer alkalmas arra, hogy megmutassa, hogy a GDP-t mennyire fenntartható vagy fenntarthatatlan módon termeltük meg, és további információkat nyújt a szükséges beavatkozásokhoz, lehetővé téve ezáltal a hatékonyabb szakpolitikai döntéshozatalt. Az országok sajátosságai közötti különbségek elismerése mellett is lehetővé teszi a fenntarthatósági fordulat mérésének standardizálását. Az egyes országokon belüli időbeli összehasonlítás révén pedig segíti a fejlődési fázisoknak megfelelő képalkotást. Összefoglalva, alkalmas a teljesebb kép megalkotására, a gazdasági, társadalmi, környezeti folyamatok jobb megértésére, a könnyebb döntési helyzet előidézésére és a kockázatok csökkentésére. Ez a módszer jól mutatja, hogy nem csak a gazdasági kérdésekről kell beszélnünk. Ez a módszer megmutatja az úgynevezett externáliákat, a gazdasági tevékenységünk negatív hatásait. Ez a módszer segít eltüntetni a GDP vakfoltjait. Tisztelt Hölgyeim és Uraim! Az elmúlt héten egy vízügyes konferencián idéztem Benjamin Franklint, aki azt mondta a 18. században, az Egyesült Államok egyik alapító atyájáról van szó, amikor a kút kiszárad, akkor ismerjük meg a víz valódi értékét. Benjamin Franklin gondolatát folytatva, aktualizálva, mire alkalmasak ezek az indikátorok?
alkalmasak arra, hogy megtudjuk, mennyi víz van még a kútban. Hogy megtudjuk, az a mód, ahogy használjuk a vizet, a kút kiszáradásához vezet. Ez pedig a földművelést, a helyben maradást, röviden az életet lehetetleníti el. Mi azon fáradoztunk, hogy olyan módszert adjunk a döntéshozók kezébe, ami a világ minden pontján segít elkerülni, hogy a kút kiszáradjon. Eredményes tanácskozást kívánok mindannyiuknak!